dől maradtam. Mindegyik kis malac más-más utat választott. Az első kis malac szalmából épített házat, de az nem volt elég tartós. A farkas bekopogott az ajtón: kis malac, engedj be, mert ha nem, elfújom a házat. A kis malac nem merte beengedni a farkas, pedig nagy levegőt vett, és összedöntötte a kunyhót. A második kis malac fából épített házat magának, de sem volt elég erős. A gonosz farkas nem akarta, hogy a kis malac elszökjön, nagy levegőt vett, hatalmasat fújt, és a ház összeroskadt. A kis malac lélek szakadva menekült. A harmadik kis malac téglából biztonságos házat épített. Nem akarom, hogy az ordas farkast felfaljon, mondta. Éppen, hogy elkészült a kunyhóval, amikor megérkeztek a kismalac két öccse. Kérlek, engedj be minket, különben megesz a farkas. A három kismalac teljes biztonságban érezte magát, még nem a farkas kopogott az ajtón, és azt mondta: engedjetek be! Nem, kiáltották a kismalacok. Nem jöhetsz be! A farkas teleszívta magát, levegővel hatalmasat fújt, de a ház meg sem rezdült. A nagy gonosz farkas megpróbálta bemászni a kéményen. Placs! A farkas egy fazék forró vízre esett, amit a kismalacok a tűzre tettek. Soha többé nem hallottak a nagy gonosz farkasról. Adaba. Vége van. Olvassak még azt a mesét, elolvassam. Farkasok. Patroni. Pacs! Egy kicsit odaadod. Pacs! Nézze. Farkas. Jó lámbalacsó. Torkos volt nagy macskó. Egy jó kis engedj ki. Farkas. Ennyek kölyök. Mi lesz veled? Nézd már magad. Még ott vannak egy tó. Még eléred. Futott, megrettent, mackó szétcsapott alatt a tó. Jaj, de úszni még nem tudott. Jobb lesz tán, ha mégis futok. Csinálata szólt zene. Itt a cirkusz, ide gyere! A mackó így kiabált, tópartjáról. Egy elefánt. A sátrányból jól elbújhat. Holnaptól te is táncolhatsz. Van is tigris, van oroszlán. Állj be közém, te is, komám. Cikkuszban legyek, táncos. Egész életemben láncos. Akkor inkább már a méhek, hát ha velük is szót kértek.